Segítsetek már nekem, a 7. B osztály folyamatosan puskázik, valamilyen büntetés kellene nekik. Nálam aztán sosem puskáznak. Zsolti, te tesi tanár vagy, nálad nem puskáznak a diákok. Ja, tényleg. Más ötlet? Mit szólnál, Ildikó, hogyha mindenkinek beszedné dolgozat előtt a telefonját, és a dolgozatban lenne A, B, C és D csoport is? Én sem bírom. Ez nagyon jó ötlet, Tamás. Illetve arra gondoltam... Hát ő meg kicsoda? Hello, Zsanett vagyok, az új énektanár. Na ide figyelj! Ha azt hiszed, hogy te leszel itt az új főnök, akkor azt nagyon rosszul gondolod. Csendben maradsz, kérlek. Fiúk, ki főz nekem egy kávét? Én. Hát cukorral kéred. Hogy mi? Hol vagy, Anett? Gyere vissza.